Lukács György. A század egyik legjelentősebb marxista gondolkodójaként tiszteljük, akinek műveit ismerik, vitatják ma is. Pályáján Ady Endre és Bartók Béla kortársaként indul, a század elő progresszív szellemi mozgalmainak résztvevőjeként. ...1918-ban tagja lesz a Kommunisták Magyarországi Pártjának. Ezeken a régi híradó felvételeken már mint a Tanácsköztársaság közoktatási népbiztosát, majd mint a Vörös Hadsereg 5. hadosztályának politikai biztosát látjuk. A Tanácsköztársaság leverése után az illegális kommunista párt tagjaként Magyarországon marad, vagy ő is emigrálni kényszerül. Bécsbe megy, majd az illegális párt egyik vezetőjeként hónapokon át ismét itthon dolgozik. Életének ezt a szakaszát idézi a most következő beszélgetés, amely a nagy filozófussal kevéssel halála előtt készül. Tudom, hogy bizonyos fenntartásai vannak általában az interjúkkal kapcsolatban. Ez az interjú történeti, és nem is elsősorban csak mint szereplőt, hanem mint szemtanút is szeretném megkérdezni. Az őszirózsás forradalom után hogyan került kapcsolatba Lukács elvtárs a kommunistákkal? Nézze, ez egy egyszerű fejlődés volt. 18 őszén lejátszódott bennem, mint valószínűleg az értelmiség nagy részében egy ilyen kritikus állapot, hogy merre van a kivezető út. Hogy ez nem volt egy egyenes út, az mutatja, hogy volt nekem az ősszel egy cikkem, amelyben én még a kommunista álláspont ellen foglaltam állást. Minél jobban láttam a fejlődés, és minél jobban beláttam a dolog szükségszerűségét, annál jobban fejlődött a kommunizmus felé való hajlam, és a 18 végén, 19 elején írtam azt a Taktika és Etika című, az azóta már újra nyomtatásban megjelent cikkel, amelyben hívévé szegődtem a kommunista mozgalomnak, és akkor jelentkeztem is a kommunista pártnál, ahol egy bizonyos ilyen fiatal szélső baloldali szárny, különösen ez a Révai Sinkó és ez a csoport ellene volt, hogy engem fölvegyenek a pártba.
ellenben Kun és Samueli amellett foglaltak állást, és akkor hát december közepén létrejött, hogy a párthoz csatlakoztak. Formálisan bejelentettem a belépésemet, hozzávéve ez az akkori körülmények között van, hogy a párttagságok kérdése sose volt elintézve. Már népbiztos lettem, amikor még nem volt elintézve, hogy fölvettek a pártba. Tudnék formálisan, bürokratikusan. Hogy én a magam dolgáról beszéljek a kultúrterületen, 18-ban történt annyiban egy nagyon jelentékeny dolog, már 18 előtt is kezdődött, hogy tudnélik a magyar intelligenciának az a része, amely ezzel a, mondjuk, hát úgy fejezem ki magamat, hivatalos nyugatforradalommal nem volt elégedett, mert hiszen tudja, hogy a nyugatforradalmat Ignotus tulajdonképpen úgy fogalmazta, hogy a régi irodalom mellett helyet kell adni az új irodalomnak is. Most itten voltak átalakulási tendenciák, amelyeknek a legláthatóbb és a leghangosabb formája ez a Kasságféle mozgalom volt, amiről azonban tudni kell, hogy ez egy külföldről behozott import mozgalom volt, és nem egy olyan mozgalom, mint ami Magyarországon kezdettől fogva volt, és éppen Ady személyében teljesen túlmutatott a nyugaton, tudnélik, Csokonainál is, Petőfinél is, Adinál is van egy tendencia radikálisan felszámolni a hűbériség magyarországi maradványaival szemben. Most ebben a tekintetben az irodalmi mozgalmak általában véve egy opportunista állásponton voltak, hogy tudnélik, hogy mondjam, egy bizonyos fajta reformját az irodalomnak, de azt a radikálitást, amivel Ady például megtagadta a magyar feudális múltat, vagy talán egy még erősebb módon nyilvánult ez meg a Bartók által beállított zenemozgalomban, de megnyilvánult a Kerstokféle nyolcak mozgalmában is. Mind ezek a dolgok most áttevődve még a pedagógia és más ilyen kérdésekre, az intelligencia egy részében egy bizonyos tömegmozgalmat idéztek elő, amely helyenként zavaros formák között, de már a 18-as állapotban létezett. Most a diktatúrában ezek az összes áramlatok, azt lehet mondani, kulturálisan vezető szerepet játszottak, és a diktatúra kultúrpolitikájának volt egy ilyen tendenciája a magyar hűbéri maradványok radikális felszámolásában. Ebben a tekintetben nem volt egységes a diktatúra politikája, mert tudva levőleg a szociáldemokrata pártban uralkodó konzervatív dolgok, irányzatok befolyással voltak a kommunista pártra is, és például az agrárkérdést mi nem úgy, mint az oroszok, egy radikális földosztással, amivel a hűbériségnek összes maradványai eltűnnek a gazdasági életből, hanem a nagybirtok szocializálásával oldottuk meg, amiben Magyarország feudális struktúrája megmaradt, hiszen a Horthy korszak utána egyszerűen vissza tudta állítani a régi állapotot, és tulajdonképpen 45-ben szűnt meg Magyarországnak, a magyar agrárkérdésnek ez a hűbéri jellege. Most ez a radikalitás, amelynek mondom a nagy emberei, Ady Endre és Bartók Béla voltak, ezek mozgalmakká változtak,
most nem egy ilyen programatikus szervezeti formákban, de valóságos mozgalmakká, amelyek a magyar kulturális életben egy óriási szerepet játszottak, és ezzel a diktatúra kultúrpolitikájában is egy bizonyos vezető szerepet. Nézze, én, hogy egyszerűen fejezem ki ezt a viszonyt, nekem volt egyszer egy beszélgetésem muzsikusokkal, akik kérdezték, hogy mi volt a diktatúra kultúrpolitikája a muzsika terén. Erre én azt mondtam, ez egy nagyon érdektelen kérdés, mert én népbiztos koromban tulajdonképpen egy fejbólintó János voltam a muzsika terén. Amit Bartók javasolt, azt mi a közoktatásügyi népbiztosságban köröztül vittük. Tulajdonképpen ami zenei politikája kultúrterületen a diktatúrának volt, azt a Bartók-féle mozgalom idézte elő, és ugyanígy látszik például az egész képzőművészeten, hogyha csak a plakátokra és ezekre gondol, akkor láthatja, a Kernstock-féle nyolcak mozgalmának szemben a már félig hivatalossá vált modern mozgalmakkal. Most én ezt tartom rendkívül fontosnak a diktatúra történetében, hogy a mi történetünk ezeknek a mozgalmaknak a befolyását elhanyagolja, holott bizonyos radikális intézkedéseket csak is ennek a rétegnek a támogatásával lehetett elintézni. Hogy mondjuk egy dolgot, ami látszólag távol esik ettől, az, hogy Magyarországon létrejött a magántulajdonban lévő műkincsek szocializálása. Ez csak úgy volt lehetséges, hogy volt egy rétege a művészettörténészeknek, ami kezdődött még a régi időből a Meller Simonnal, és ment át a fiatal generációba. Most a nemzetközi művészettörténetben nagy szerepet játszó Tolnai Károly, mint fiatal ember, ő most Firenzében él, régebben Amerikában él. Ezek játszották a nagy szerepet, és ezekben radikalizmus és szakértelem ebben a tekintetben egyesült, úgyhogy ők létre tudták hozni ezt a műkincsek szocializálásának a kérdését, amit mi aztán a diktatúra kultúrpolitikájába bevittünk, olyan értelemben, én a szocializált műkincsek kiállításának a megnyitásán mondtam, hogy mi nem tettünk mást, mint minden nagy értékű művészi jelentőséget állami, vagyis proletár tulajdonba hoztuk, és el fog jönni az idő, amikor a proletáriátus erről meg tudja majd mondani, hogy mit tekint a magáénak, és mit nem tekint a magáénak. Most itten tudni kell, hogyha a diktatúra kultúrpolitikáját nézi, itt tulajdonképpen két irányzat volt. Az egyik irányzat az, hogy a diktatúra, a népbiztosság mind a kettőt egyszerre képviselte. Egyrészt kasságot megvédelmezni azok ellen, a támadások ellen, amelyek főleg szociáldemokrata részről érték őket, másrészt nem engedni meg a kasságcsoportnak azt, hogy mint a diktatúra hivatalos művészete lépjen föl. A kasságcsoport működése teljesen szabad volt a diktatúrában, de a népbiztosság soha nem ismerte el ezt úgynevezett hivatalos művészetnek, sőt éppen, mint ahogy azt
jeleztem előbb, amikor a szocializált műkincsek kiállításáról beszéltem, diktatúra azon az állásponton áll, hogy neki úgynevezett hivatalos művészeten nincsen, és a proletár kultúra kifejlődésével fog majd kialakulni egy szocialista művészet, de erről a jelen pillanatban még, hát nem tudom én, konkrét beszélni nem lehet. Ennyiben a diktatúra kultúrpolitikája nagyon eltért a Rákosiék politikájától, amennyiben nem deklarált semmiféle művészetet hivatalos művészetté, hanem egy átmeneti korszaknak tekintette az egészet, amelyben szabadságot adott a legkülönbözőbb irányzatoknak, és megadta azt a lehetőséget, hogy itten egy köztük lévő konkurenciában lassan fejlődjön ki az, amit mi helyes proletár álláspontnak tekintünk. Ez egész világosan látszik, csak sajnos természetesen a diktatúra túl rövid ideig tartott, hogy ez megnyilvánult volna, abban a pedagógiai munkában, ami a népbiztosságban lejátszódott, amelynek organizatórikus és szellemi vezetői a pedagógiai forradalmi mozgalmak voltak. Éppen a szabad itten a dolgot anekdotikusan tárgyalni, az ma egy elismert dolog, hogy a diktatúrában, a közoktatási népbiztosságban mi eltávolítottunk, úgy szólva minden miniszteri tanácsos és osztálytanácsos a régi régi minisztériumból, és teljesen ennek az új pedagógikus mozgalomnak a vezetői, Antal Márk, Hajtai, Neumann Hilda és így tovább kerültek a megfelelő osztályoknak az élére, úgyhogy itt a diktatúrának természetesen még csak előkészítő program formában kialakuló pedagógiai tendenciáit, ezek már a diktatúra előtt létező pedagógus forradalmi mozgalmakkal karöltve és együtt intéztük. Most ezt tartom én a diktatúra fontos vonásának, hogy itt nem egy felső réteg hozott dogmatikus jellegű határozatokat, mint amilyen 50 után a Rákosi korszakban volt, hanem egy valóságos nagy mozgalomnak a képviselői kerültek együttműködésbe a népbiztossággal, és kezdtek kidolgozni egy pedagógiai programot. Természetesen 3,5 hónap után nem lehet azt mondani még azt sem, hogy még a program is létezett volna, a program is csak előkészítő stádiumban létezett. Szabadjon akkor megkérdeznem, a szabadság, az alkotó szabadság, amit a diktatúra közoktatási népbiztossága hát magáévá tett és pártfogolt, az nem ismert semmilyen korlátot? De igen, nézze. Én nekem a diktatúra első napjaiban volt egy beszélgetésem Jászi Oszkárral, aki szerette volna a 20. századot egy kvázi ilyen kommunista lappá átalakítani, és javasolta, hogy Bolgár Elek, én és más kommunisták lépjünk be a 20. század szerkesztőbizottságába. Én ezt megtagadtam. Ezt mondtam, hogy eddig nem voltunk bent, semmi ok nincs, hogy most szerepeljünk. Most Jászi azt mondta, és mi lesz akkor a 20. században? Azt mondtam Jászira, ha nem csinálsz nyílt ellenforradalmi propagandát, akkor megjelenhetik akadály nélkül a 20. század. És most az, hogy Jászi azután disszidált, ő nem mi előlünk disszidált, hanem félt az ellenforradalomtól, és azért disszidált, de mi a 20. századnak a
teoretikus és propagandisztikus munkáját soha nem tiltottuk be, noha soha nem állítottuk, hogy egyetértünk vele. Volt egyáltalán olyan eset, hogy valamilyen kulturális tevékenységet, amit károsnak minősítenek, a dolgok természetesen volt, és ezt nem szabad elfelejteni, volt egy bizonyos nyílt szabadás. Mi például az újságoknál hoztunk egy ilyen határozatot, hogy ezt a régi politikai vonalat a lapoknak nem szabad tovább képviselni. Erre létrejött egy olyan szituáció, hogy a napilapok a vezércikkjeikben az időjárásról írtak vezércikkeket, hogy kitérjenek teljesen a kérdés elől. Akkor egyszer a Népbiztonságban összehívtuk a lapoknak a szerkesztőit, megmondtuk, hogy minden lapnál, és ez tudva levő volt, hogy kik kötelesek hetenként a vezércikkeket megírni, és egyszerűen kijelentettük, hogy ezentúl a Népbiztonság fogja megadni a témákat, amelyekről a vezércikkeket kell írni, és a lapok kötelesek erről a témáról vezércikket írni. Ez volt az a nagy, hogy is hívják, zsarnokság, amit mi a napilapok szabad, hogy is hívják, megjelenés. Hát egy szerény utódnak, ha szabad véleményem, nagyon bölcs szintézis volt, hogy a tézist megszabták, a tartalmat adják meg a profiljuknak megfelelően. Úgyhogy itten én azt hiszem, hogy azok a legendák, amik a diktatúrának ilyen, hát nem tudom én, hogy mondjam, diktatórikus jellegére vonatkoznak, azok legnagyobb része túlozva van, erősen túlozva van. Amit tudnélik lehet látni abból is, ha megnézi, hogy a mi reformáltuk az egyetemet, egy egész csomó régi egyetemi tanárt eltávolítottunk, és nagyon sok új egyetemi tanárt neveztük ki. De ezek közé, az egyetemi tanárok közé olyan emberek tartoznak, mint Babics Mihály, Benedek Marcell és mások, akik soha életükben nem voltak kommunisták, akik mindig egy haladó irányzatot képviseltek az irodalomban, annélkül, hogy szocialisták vagy kommunisták lettek volna. Úgyhogy az egyetem reformja ezt a réteget vitte be az egyetemre, és egyáltalában nem egy kizárólag kommunista jelleget, ami persze nem zárja ki, hogy olyan tudósok, akik tényleg produkáltak előzőleg valamit, mint például Fogarasi Béla, szintén beleestek ebbe az egyetemi reformba. De csak el kell olvasni az egyetemi tanárok listáját, akkor látni fogja, hogy azoknak 80%-a nem volt kommunista. Lukács Eftás biztos volt pártnapi előadó itt Pesten, kisebb körökben is, egyszerűbb emberek között is, és azt szeretném föltenni kérdésként, hogyha mind kiküldött, mind szólók, mind előadó megjelent, milyen tapasztalatokat szerzett. Én csak azzal felelhetek, hogy nem szabad elfelejteni, hogy a magyar közönség, most ebbe a proletár közönség nagy részét is beleszámítva, az addigi rossz fejlődés következtében rendkívül konzervatív volt. Gondoljon csak arra, hogy nem tudom én, a régi Csizmadia Ady vitákra a Népszavában, hogy még a munkásoknál is nehéz volt elismertetni azt, hogy Ady tulajdonképpen radikális és forradalmár magyar költő, és hogy Csizmadia Sándor
kulturális és művészi szempontból tulajdonképpen egy konzervatív, aki a régi vonalakat képviseli. Most azt természetesen elvárni, hogy 3,5 hónap alatt ebben egy radikális változás állott be, ez egyszerűen nevetséges volna föltételezni, hogy meg vagyok róla győződve, hogy nagyon nagy munkásrétegek voltak akkor is, akik Csizmadia mellett és Ady ellen foglaltak állást. Azok nem került a nagy nyilvánosság elé, de a diktatúra egész kultúrpolitikáját úgy kell elképzelni, és az úgy is volt gondolva, hogyha ezt a politikát köröztül viszük, akkor 3-5-10 év alatt ezt a közvéleményt meg lehet változtatni. Az, hogy ez 3,5 hónap alatt nem változott meg, az egy egész kétségtelen dolog, és itt ne csináljuk magunknak illúziót azt a tekintetben, hogy a diktatúrának ez a kultúrában forradalmi irányzata több lett volna egy kisebbségi mozgalomnál. Ezt meg is értem. Arra gondolnék viszont, hogy a proletár diktatúra iránti hangulata hogyan alakult, és miben, mikor, miként, hogy érzékelhető a lakosság egyes rétegei. Nézze, ezt is megint úgy kell venni, hogy a egy párt egyesülés következtében természetesen a szociáldemokratáknak és a szakszervezeteknek a döntő befolyása a munkásosztály ideológiájára kétségkívül megmaradt. A diktatúrában óriási különbségek voltak, fönt is és lent is. Egy egész csomó népbiztosság volt, ami egyszerűen maradt egy régi minisztérium, és a népbiztos magát egy miniszternek tekintette a régi értelemben. És ezt kifogásolta valaki? Nézze, a dolog úgy áll, hogy természetesen a radikális munkások ezzel elégedetlenek voltak. Ne felejts el azonban, hogy ahol ezzel szakítottunk, azzal konzervatív munkások voltak elégedetlenek. Elég, ha csak arra hivatkozom, hogy mennyi támadás ért engem szociáldemokrata oldalról a diktatúrában. Most itten a tömegeknek volt egy bizonyos érzékük, ha megütötte az ember azt a húrt, mondjuk, amely ebbe az irányba szólt. Én az anekdótára emlékszem vissza, hogy egyszer Budapest környékén tartottam egy előadást, és az előadás után valaki fölszólalt, hogy hát Istenem, hát nincsen különbség a régi között, Lukács elvtárs éppen úgy autón jött és autón megy el, mint a régi időnek az emberei. Erre én azt mondtam az illetőnek, hogy nézze, itt munkakérdésekről van szó. Elővettem a papírost a zsebemből, és felolvastam, hogy holnap délelőtt, hát nem tudom én, milyen elintézendő dolgaim voltak. És azt mondtam neki, nézzék elvtársak, ha bárki önök közül vállalja ezeknek a dolgoknak az elintézését, én most odaadom neki az autómat, én gyalog megyek haza, és holnap intézze el helyettem autón ezeket a dolgokat. Erre a munkások nevettek és igazat adtak nekem. Úgyhogy egy bizonyos ilyen érzés arra, hogy ezt a szoros értelemben vett proletár egyenlőséget nem lehet köröztül vinni, ilyen érzés bizonyos tömegekben volt, csak ne felejtsük el, hogy ez párosult azzal is, hogy bizonyos helyeken egyszerűen éppen úgy kormánynak tekintették a népbiztosságokat, mint régebben, és alapvető, hát nem tudom, hogy komoly változások nem igen álltak be. Gyakori volt ilyen közbeszólás az értekezleteken, vagy a
a gyűléseket, mint ez az ez a dolog úgy áll, hogy ez nagyon különböző. Én nagyon sok ilyen értekezleten jártam el, ellenben a ifjú munkás értekezletek azok nagyobb államiát nálunk játszottak le. Ezeknek egy rendkívül szabad hangjuk volt, és számtalanszor megtörtént, a ifjú munkások engem általában nem népbiztos elvtársnak vagy Lukács elvtársnak, hanem én, mint Gyuri bácsi szerepeltem az ifjú munkásoknál általában, hogy fölállt egy ifjú munkás, és azt mondta, amit a Gyuri bácsi mondott, az csupa szamárság. És azt mit tett erre? Mit válaszolt el? Megpróbáltam neki megmagyarázni, hogy nem szamárság. És ez olykor sikerült, olykor nem sikerült.